Sziasztok! Úgy látszik, hogy a parlamentben Magyar Péter és Toroczkai László mindig ad okot arra, hogy a viselkedési mintáikat elemezzem. Úgyhogy egy picit abba hagytam a könyvírást, mert muszáj vagyok közbeszólni. Először is azért, mert előfordult az, hogy egy parlamenti ülés tekintetében elővehettem ugye a szakmámat, amelyet annak idején azért kellett feladnom, a biotechnológiai növénytermesztés, tehát növénynemesítő és biotechnológus vagyok, mert ugye Magyarországon a genetikailag módosított növények termesztését ugye betiltotta, tehát moratórium van. Ennek ellenére most ugye jönnek itt a különböző európai nyomásgyakorlások, és lehet, hogy a végén lesz munkám, ki tudja, és a szakmámban el fogok tudni újra helyezkedni, fogom tudni mutatni magát a technikát, amiről egyébként a könyvet most írom. Kognitív asztrológiai jelleggel Magyar Péter és Toroczkai László esetében ugye a viselkedési mintát, és R-Matrix tekintetében most éppenséggel ezt a beszélgetést csíptem el, amelyben ugye itt a GMO növényekről beszélnek, illetve egyéb más dolgokról. Ilyen fura helyzet, mert ketté szakadva, skizoid jelleggel én vagyok maga az asztrológus is, aki segíti felismerni a projekciókban határokat, a beazonosításokat, ugyanakkor én vagyok a kliens is, aki határozza, projektálja ebben a biztonságos asztrológiai térben, hogy mit lát, mit tapasztal a két ember beszélgetésében. Jó, kicsi csirkét, tehát hogy ő lesz most majd az asztrológus, és kicsit már furán néz ki. Hát ő lesz az asztrológus, majd aki keretet szab, és ezekben a keretekben fogja irányítani a projekciót, amit majd én, mint kliens kivetítek ugye, Magyar Péter viselkedési mintájára, és Toroczkai László viselkedési mintájára. Tehát fontos az, hogy itt nem a személyiségükről fogok beszélni, hanem a viselkedési mintájukról. Tehát nézzük, ugye, mi történik ebben a videóban, és kértem azért egy természetesen egy kis segítséget is, hogy én, mint kliens, aki most az asztrológia terében szubjektíven információkat akar kivetíteni Magyar Péterre és Toroczkai Lászlóra, mit látok ugye az ő esetükben. Jó? Tehát én, mint személy, aki nem asztrológus, a következőt látja, ugye annak érdekében, hogy az ő érzelmi intelligenciájukat, az ő viselkedési mintájukat meg tudjam határozni, és önmagamat viszonyítani tudjam hozzájuk. Jó? A következőket projektálom, és akkor most megérkezik az asztrológus, és azt mondja, hogy rendben, viselkedési minta tekintetében, ugye Toroczkai László esetében láttuk azt, hogy ugye egy rák, Lilith és egy Bak, Trú, Éva analógiák vannak. Hogyha vizsgáljuk az egyes halmazt, amikor a minták tekintetében ugye egy érzelmi biztonságot létrehozó szabályrendszer tud kialakulni a viselkedési mintában, akkor ezt a mintát látjuk az ő esetében, amikor nézzük ezt a videót, vagy pedig a kettes halmazt vizsgáljuk-e meg, amelyben ugye azt tapasztaljuk, hogy ő pazarolja az energiáját, azaz struktúrát, szabályt erőltet, rendszerezni próbál, amelyből az érzelmi rész, a gondoskodás, a befogadás tekintetében nem tapasztalunk meg ugye a viselkedési mintájában, megnyilvánulásában folyamatokat. Vagy a 3-as halmaz tekintetében, ahol ugye azt tapasztaljuk, hogy a True Lilith értéke
figyelhető meg, és a True Éva értéke, mint viselkedési minta nem látható. Ugye, tehát azt látjuk, hogy egy abszolút érzelmekkel teli, gondoskodó, befogadó, érzelmi folyamatot bemutató, de struktúrálatlan, nem rendszerezett állapotot és viselkedési mintát figyelünk meg, vagy pedig a 4-es halmaz tekintetében, amikor sem a gondoskodás, sem ugye a struktúra nem figyelhető meg, tehát, hogy beszéltem ugye magáról a 4-es halmazról, hogy ezt mi kívülállók nem tudjuk megítélni, ezt csak ugye maga a személy tudja megítélni, mert ő tudja ugye ezt megítélni, hogy akar-e energiát fektetni ebbe a kapcsolódásba, vagy nem akar, és mivel hogy tudja, hogy van energiaforrása, de szándékosan nem akar ugye bekapcsolódni a folyamatba, ezért mindent megállít, mind az érzelmet, mind pedig a struktúrát, tehát, hogy se nem pazarolja, se nem kikényszeríti, de kölcsönösen együtt sem működik ugye ebben a folyamatban. Jó, tehát, hogy nézzük ezt a mintát Torockai László esetében, amelyben már meghatároztuk, hogy a felszólalása tekintetében a hosszú távú másoknak is, vagy a másokra gondoló struktúrákat képviseli. Azaz tudatosan nyilvánul meg ebben a folyamatban. Na most el kell itt választani, és tudom, hogy mindenki utál, nem tudok ezzel mit csinálni, nem annyira egyszerű a folyamat, és nem véletlen kell egy asztrológusnak ezt megtanulnia, és nem véletlen van az, hogyha én ezt elmondom neked, akkor innentől kezdve gyorsan asztrológussá válsz. Tehát, hogy ezért kell az asztrológus, aki lefordítja neked ezeket a folyamatokat, ezeket a összetett ágazatokat, tehát, hogy ez egy szakma, ezt tényleg meg kell tanulni. De visszatérve, tehát, hogy érzelmi intelligencia tekintetében is, ugye, hogy most valaki érzelmileg intelligens vagy nem intelligens, ebben a tekintetben is 2 halmazról beszélünk. Mégpedig valaki lehet úgy is érzelmileg intelligens, kognitíven, hogy nem a másik érzelmi folyamatait akarja stabilizálni. Jó, ez a kognitív érzelmi intelligencia, és van az empatikus érzelmi intelligencia. Hát még soha nem találkoztam egyébként egyetlen pszichológussal, vagy igazságügyi szakértővel, vagy pszichoterápiás folyamattal, vagy bármilyen coach, vagy bármilyen folyamattal, ahol erre felhívták volna a figyelmet, hogy figyú, van ám egyébként negatív típusú érzelmi intelligenciájú ember is, és ez az, amit egyébként nagyon sokan nem értenek meg, hogy a manipulátorok, a nagyon kegyetlen manipulátorok miért sikeresek. Elmondom neked, azért sikeresek, mert ők ugyanúgy nagyon magas érzelmi intelligenciával rendelkeznek. Tehát, hogy ezt én nem is értem, hogy amikor narcisztikusozunk, meg borderline-ozunk, meg ilyen betegség, olyan betegség, meg pszichológiailag így fejtünk, meg olyan önsegítő videósorozatokat látok, de hogy senki nem emelte eddig még ki, hogy a nagyon durva érzelmi, illetve a nagyon durva manipulátorok nagyon magas érzelmi intelligenciával rendelkeznek. Ezért tudják ugye megtéveszteni az áldozataikat, hiszen pontosan tudják azt, hogy mi az érzelmi folyamat, felismerik az érzelmeket, tudják kezelni, tudják kontrollálni az érzelmi folyamataikat. Az aktuális szituációs helyzettől függően vagy visszaszorítják, vagy nem szorítják vissza. Itt a cél az, és a különbség az a kognitív és az empata EQ között, hogy a kognitív a saját rövidtávú érzelmi folyamatait
helyezi előtérbe, míg az empata EQ-val rendelkező személy a hosszú távú, közös, érzelmi folyamatokat teszi előtérbe. És hogy miért hoztam be a témakörbe, és az előbb beszéltem ugye erről, kifejezetten Torockai és Magyar Péter esetében, hogy hangsúlyozzuk ki, és lássátok meg, hogy van különbség érzelmi intelligencia és érzelmi intelligencia között, és én kimondom, Magyar Péter és Torockai László esetében is nagyon magas érzelmi intelligenciát lehet megfigyelni. Azonban itt jön a különbség, amikor elemeztem Magyar Péter képletét, próbáltam meg erre felhívni a figyelmet, hogy Magyar Péter esetében nagyon sok olyan viselkedési minta van, amit neki még meg kell tanulnia, mégpedig az empata EQ tekintetében, mert az látszódik egyébként nagyon sok viselkedési mintájában, hogy rövid távú célokat akar megfogalmazni, és nem nagyon látszódnak ugye ezek a hosszú távú, valóban a közösség szempontjából átgondolt, és nem profitorientált, rövid távú célok tekintetében. De ezt nem asztrológusként mondtam, ez most itt az én szubjektív véleményem volt, addig a pontig, amikor azt kezdtem el mondani, hogy mit tapasztalok Torockai László viselkedési mintájában, és mit tapasztalok Magyar Péter viselkedési mintájában. Amikor arról beszéltem, hogy létezik empata EQ, és létezik a kognitív EQ, akkor asztrológusként beszéltem. Jó, tehát, hogy érted a helyzetet? Hát most ez van, bocsi. Tudom, utáltok, nem tudok ezzel mit csinálni. Na, de térjünk vissza a videóra. Torockai László esetében ugye az 1-es, 2-es, 3-as halmaz tekintetében kell nézni azt, hogy ebben a videóban, és akkor most megint asztrológus vagyok, hogy én, mint kliens, mit látok az ő viselkedési mintájában, hogy struktúráltan szabályokhoz kapcsolódik-e, viselkedési mintájában próbálja kierőszakolni ezeket a folyamatokat, mert úgy érzi, hogy támadás érte, és ezáltal neki egy olyan védekezési struktúrában kell lennie, ahol ugye erőltetnie kell a együtthatásokban, az együttműködésekben az érzelmi vágytörekvéseit. Azaz manipuláció, befolyásolás és hatás tekintetében el tudja érni azt, hogy az ő céljai valósuljanak meg. És most, hogy ebből a szempontból, hogy hosszú távúak, rövid távúak, tehát, hogy empata EQ-val vagy kognitív EQ-val rendelkezik, ebből a szempontból nem mentjük fel, csak ezt így érdemes odarakni a végére, ha már képletet nézünk, matematikai vagy programozási képletet. Hogy nézzük Torockai Lászlót, akkor az új kormány 2-ös beszédét emeli ki, vidéki és egyszerű emberek védelmezőjeként lép fel, és akkor felhozza ugye a GMO-mentességet, egyértelműen erős érzelmi azonosulást mutat a vidéki szavazóbázisával, de egyébként is Torockai László esetében is nagyon magas érzelmi intelligenciáról beszélünk. Annak ellenére, hogy vannak bizonyos helyzetek és szituációk, amikor ő sem tudja annyira visszatartani ugye az érzelmi folyamatokat, nem mindig tudja kontrollálni magát. Magyar Péter esetében is ugyanezek a helyzetek állnak fent, de minden esetre mind a kettő személy felismeri
a másik érzelmi sérülését, felismeri az érzelmi reakcióit, és felismeri azt, hogy hol kell ütni a másikat, hogy ki tudja billenteni az érzelmi egyensúlyából. Jó? És akkor térjünk át Magyar Péterre. Ugye azt mondtam már, hogy Magyar Péter esetében egy mérleg True Lilithről beszélünk, és egy Kos True Éva tekintetében. Látjuk ezeket a folyamatokat, és ugye az ő esetében beszéltünk egy 9-es 3-as házról, azaz a mérleg analógia a 9-es világkép tekintetében, a kompromisszum tekintetében mutatkozik meg, és a True Éva ugye a kommunikáció, a gondolkodás tekintetében, ugye a cselekvés folyamataiban látható. Jó? Ezt mint asztrológus mondtam, ugye a kliensnek, aki most akkor elkezdi vizsgálni a videót, és a videóban elkezd nézni ugye Magyar Péter aktuális viselkedési mintáit, hogy megnézze azt, hogy a viselkedési minta tekintetében mely halmazban van ugye Magyar Péter viselkedési mintája, és hogyan viszonyuljon hozzá. Jó, most ha egyes halmazról beszélnénk egy mérleg Éva analógiában, akkor azt kellene látnunk, hogy kompromisszum jönne létre a cselekvés által. És akkor itt még ugye skála rendszer is van, hogy van cselekvés, semleges a cselekvés, vagy nincs cselekvés. Erről még nem is beszéltem egyébként, hogy az R-mátrix tekintetében is tudom megint gyűlözt, de hát most ettől asztrológus az asztrológus, bocsi, hogy ennek van még értéke is, tehát, hogy pszichológiailag meg van határozva az, hogy egy érzelmet mekkora fokú érzelemnek minősít ugye a pszichológia, hogy hát nagyon nem sikerült Torockai Lászlóval kompromisszumot kötnie, és a cselekvései tekintetében cselekvést az abszolút látok egyébként a viselkedési mintájában, leural, és akkor itt mondom, hogy mi az, ami nagyon ki lett hangsúlyozva Magyar Péter tekintetében, mint stílus, határozott, lendületes és technokrata vezetői stílusa van, amikor támadják, higgadt marad, bizonyos testi tüneteket leszámítva, tehát hogy azért a testbeszéd néha valóban mutat folyamatokat, tehát hogy annyira erős a kontrollja, hogy vannak olyan biológiai funkciók, amelyeket nem tud befolyásolni, de látszódik, hogy még ezt is kontrollálni akarja. Ez ugye magára az érzelmi intelligenciára utal, hogy pontosan tudja, hogy milyen testtartással, milyen testbeszéddel, vagy milyen kommunikációval, vagy milyen érzelmi hatással, és ha az ő esetében akarunk jönni, akkor itt ilyen irodalmi jellegű oximoron, illetve hasonló jellegű érzelmi, drámai hatást keltő kommunikációs folyamatokat is érdemes ugye elemezni, tehát hogy ez számomra egyébként egy kánoán itt most, hogy konkrétan a szakmámban is hozzá tudok szólni, asztrológiailag be is tudom hozni ezt a témát, tehát hogy köszönöm Magyar Péter, köszönöm Torockai László, tehát hogy abszolút hoztok minden mintát és témát, amit itt fel lehet dolgozni most ugye ebben a témakörben. Hát most, hogy meghallgatják, vagy nem hallgatják meg, hát figyelj, én leoktattam, ha te nem figyeltél, az a te problémád, tehát, hogy én erre meg ezt tudom mondani. Ez egy olyan tudás, amit még senki nem oktat, tehát, hogy unalmasnak unalmas, én abszolút elfogadom, tehát, hogy több éves szakmai tapasztalat, illetve tudásanyag van mögöttem, nem csak ugye pszichológiai, mint látod, biotechnológiai, társadalmi, illetve rálátás ugye az érzelmi folyamatokra, hanem itt asztrológiai, populációs vizsgálatok is vannak, és én foglalkoztam ugye emberekkel, hát nem volt szabályozva, és nincs szabályozva az asztrológiai munkának ugye a keretrendszere, úgyhogy igen, kliensekkel is foglalkoztam. Most már ugye azért nem foglalkozok, mert ezek a szabályszerű keretrendszerek nincsenek lefektetve, tehát hogy ha majd egyszerre lesznek fektetve, akkor igen, ezt a szakmai tudást
fogom tudni adni az embereknek, és akkor tudom őket vezetni abból a szempontból, hogy a saját érzelmi folyamataikat ugye egy biztonságos, projektálható térbe elkezdjék ugye kivetíteni, és egyébként ennek a jelentősége majd a párterápiás folyamatokban lesz a legjelentőség teljesebb állapota, és egyébként a párterápiás asztrológiai ülések voltak a legjobb, a legsikeresebb állapotok, mert úgy lehetett egy biztonságos térben beszélni a két párnak egymással, hogy nem az ő személyiségéről beszélt, hanem ugye viselkedési mintákról beszéltek, bizonyos szituációs helyzetekről, és hogyha ezt képesek ugye kirakni egy biztonságos térben, és pontosan erről beszélek, hogy amigdalai döntési hozatali rendszerből egy tudatos térbe rakják át ugye ezt a folyamatot, akkor maguk a sérülések nem fognak úgy létrejönni, mint hogyha egy teljesen szimpla párterápián itt elkezdünk foglalkozni az érzelmekkel, meg az érzésekkel, hogy hát, és akkor elmeséli az egyik személy, hogy hát én szeretem, hogy csinos a barátnőm, de az, hogy magas sarkúban jár, és mindig magas sarkúban van, és várni kell rá, és egy olyan eset tekintetében is magas sarkúban jön, ami nem indokolt, és ugye ez frusztrálja ugye a férfi személyt ugye a párterápiás ülésen, akkor ugye a nő eleve a nőiességét érzi, hogy megtámadták, és tehát a személyét támadják, nem pedig magát ugye a viselkedési mintát, hogy miért vesz fel magas sarkút, és miért érzi azt egy bizonyos helyzetben és szituációban, illetve viselkedési minta tekintetében, hogy magas sarkút kellene hordania. Persze ez nem ennyire egyszerű, mert azért ott egy pro-kontra érv is volt, tehát a női oldalról azért elhangzott az, hogy nem minden alkalommal hord magas sarkút, nem is lassú, tehát hogy vannak itt ám egyébként torzítások, de a lényege az, hogy párterápiás üléseken egy biztonságos asztrológiai ülésen is, hogyha egy biztonságos térbe rakjuk magukat, a viselkedési mintákat, és külön szedjük magától a szeretett személytől, vagy a nem szeretett személytől, de akivel bizalmat akarunk kiépíteni, tehát hogy érted a folyamatot. A lényege az, hogy ebben a tekintetben így egy biztonságosabb térben tud ugye a kommunikáció létrejönni, és itt igazából amolyan tudatos másikra szólogatások jöhetnek, hogy de hát emlékszel arra a viselkedési mintára? Emlékszel, hogy azt nem szeretem, hogyha csinálod? És akkor nem az mondódik ki, hogy már megint rossz voltál, meg már megint nem tudom én mi a probléma veled, hanem az a viselkedési minta. Jó, tehát, el is veszítettem a fonalat, ugye, és már 1 óránál tartok, megint sokat beszéltem, szörnyű vagyok, tudom, ki kell tiltani, de akkor is szeretném megtanítani mindenkinek ezt a folyamatot, hogy lássátok, hogy mennyire sok dologra jó, és hogy mennyire jó ezt használni. Visszatérve Magyar Péterre, ugye látjuk azt, hogy az ő viselkedési mintájában, hogyha én most, mint kliensként nézem az ő viselkedési mintáját, akkor a következőt fogom tapasztalni: cselekvés, leuralás, magas érzelmi intelligenciával kontrollálja a saját érzelmi folyamatait, ahol kell, és politikai veszélyt vagy fenyegetést érez a saját önazonosságával kapcsolatban, ott visszatámad. Gyakran használja ellenfele gyengességeit, szakmai tévedések, alacsony választási eredmények arra, hogy hiteltelenítse őt a nyilvánosság előtt. És itt egyébként azt kell megvizsgálni, hogy akkor melyik halmazba rakható Magyar Péter viselkedési mintája. Ugye tisztáztam, mint most kliens,
hogy ebben a biztonságos térben én azt tapasztalom, hogy Magyar Péter esetében nem az egyes halmaz viselkedési mintát lehet meglátni, tehát hogy egyértelmű, hogy támogató és tudatos viselkedési mintával sem Magyar Péterhez, sem Toroczkai Lászlóhoz nem lehet ebben a beszélgetésben hozzá kapcsolódni, mert egyik sem ugye azt a viselkedési mintát mutatja, ami ebben a tekintetben hozzárakható. Ha a mérleg analógiát nézzük, akkor a 3-as halmaz tekintetében ugye kompromisszum jön létre úgy, hogy nem cselekszik a személy. Ez lenne ugye igazából manipulációs technika, hogy a saját érdekemet legyártatom ugye a másik személlyel. Most azért Magyar Péter tekintetében bármi, de az egyértelműen kimondható, hogy nem marad csendben. Jó, tehát, hogy Magyar Péter beszél, érvel, leural, kontrollál, irányít, de hogy csendben marad, és szándékosan nem cselekszik, persze vannak ilyen folyamatok is, de ebben a helyzetben és ebben a szituációban egyértelműen be tudjuk azt azonosítani, vagy be tudom azonosítani, mert ez egy szubjektív vélemény, be tudom azonosítani itt Magyar Péter viselkedési mintájában, hogy itt egy nagyon aktív cselekvési mintáról van szó. Ugye ebben az esetben a True Éva tekintetében, hogyha van cselekvés, akkor ugye vagy a 2-es halmaz tekintetéről beszélünk. Tehát, hogy ebben a videóban mind Toroczkai László, mind Magyar Péter viselkedési mintájában a pazarló 2-es halmazú viselkedési minták figyelhetőek meg. Mind a kettő magas érzelmi intelligenciával rendelkezik, és érzelmi intelligencia tekintetében látunk itt egy empata, EQ-val rendelkező személyt, Toroczkai Lászlót, és látunk egy kognitív EQ-val rendelkező személyt, mint Magyar Pétert. Úgyhogy ez alapján te, mint kliens, mint én, vagy kliens, vagy tök mindegy, én ugye hozzá tudom mérni magamat Toroczkai Lászlóhoz és Magyar Péterhez. Persze itt még ugye az értékét, a mértékét nem jellemeztem, de szerintem azért mind a két esetben látható, hogy a plafont ütögetik. Magyar Péter esetében egyébként magasabb ez az érték, Toroczkai László esetében is azért vannak olyan helyzetek, amikor könnyen megérinti azt az 5-ös értéket, az érzelmi indítatások területén, tehát hogy egy érdekes érzelmi homokozó most jelenleg a parlament, és a parlamenti beszédek, úgyhogy van mit látni és elemezni ebben a helyzetben. Jó, tehát, hogy ha kognitív asztrológiailag kellene vizsgálni ezt a helyzetet, és feltérképezni, mint biztonságos térben, hogy én mit tapasztalok, és hogyan viszonyulok ugye Magyar Péter tekintetében, vagy Toroczkai László tekintetében, hogyha be akarok kapcsolódni ugye ebbe a beszélgetésbe, netántán szót kapnék ugye ebben az állapotban, akkor, és a reakciókkal, vagy a kölcsönhatásokkal működnék, akkor meg kell látnom azt, hogy érzelmi vágy tekintetében egyik sem akar, vagy tud teremteni ebben a mintában. Viszont ez egy nagyon érdekes dolog, hogy, és ez egy fontos dolog, amit asztrológia, igen, megint utálni fogsz, de ez van. Tehát asztrológiai szempontból tudott, és fontos tudnia az asztrológusnak, hogy nem csak személytől függ a mintának a megléte, hanem időpillanattól is, és egy személlyel egy másik időpillanatban tudok egyes halmazú viselkedési mintát létrehozni, és egy másik időpillanatban tudok
kettes halmazú viselkedési mintát is létrehozni. Jó, tehát, hogy ez nem függ, mint mondtam, majd a személyiség a sok-sok viselkedési minta tekintetében határozódik meg, hogy majd egyszer, valamikor, ha lesz időm, kapacitásom, vagy egyáltalán akarom-e ezt megcsinálni, az én szubjektív véleményezésem szempontjából halmazok tekintetében elkezdem ugye vizsgálni. Ha asztrológusként kezdem el ugye objektíven mérlegelni ugye ezeket a folyamatokat, akkor magát az előbb említett skála rendszert kellene ugye feltüntetnem, és meg kellene vizsgálnom azt, hogy a pszichológiailag meghatározott érzelmi faktorok tekintetében 1-es, 2-es, 3-as, 4-es, 5-ös érték figyelhető-e meg ugye a halmazok tekintetében. És akkor ezeket így pontoznám, hogy ez most konkrétan egy True évad tekintetében 2-es értéket kap, és akkor így a koordináta rendszeren bepöttyözöd. True Lilith érték tekintetében 0 értéket kap, és akkor ott fog ugye megjelenni a koordináta rendszeren. Vagy ugye a True Éva érték tekintetében látunk némi megnyilvánulást, de csak 1-es értékben. Jó, tehát, hogy nem annyira egyszerű maga a rendszer, azért ez is komplex, és már így is utálsz konkrétan, mert annyi felé szerteágaztam, amit igyekeztél vagy lejegyzetelni, vagy már rég elkapcsoltál, és nem is nézed ugye a videót, mindegy. A lényege az, hogy ezeken mind végig kell menni, és ha asztrológus lesz majd valaki, akkor ezeket a értékeket meg kell látnia, és akkor majd be lesznek határolva, és a vezetés alapján is egyébként, amikor egy párterápiára kerül a dolog, akkor az értéket pontozni kell, hogy kompromisszum tekintetében hogyan érzed, hogy ez a kompromisszum, ha 1-től 5-ös skáláig, vagy 0-tól 5-ös skáláig ugye be kellene határolni, akkor mennyire érzed azt, hogy mennyi energiabefektetésre lenne szükség ahhoz, hogy ez a kompromisszum létrejöjjön. És itt jön egyébként a folyamatnak egyébként a legaranyosabb pikantériája, amikor a személy teszi meg ugye a pontozást ezzel kapcsolatban, és a másik személy teszi meg ugye a pontozást ezzel kapcsolatban, és ilyenkor mindig különböző értékek szoktak ugye kijönni, és akkor ezt is meg lehet ugye ilyenkor beszélni, hogy mi a kompromisszum fogalma az ő esetükben. Tehát azért mondom, hogy ez egy olyan biztonságos tér, ahol úgy tud érzelmileg fejlődni az ember, úgy tudja mind az empátiáját, mind az érzelmi intelligenciáját fejleszteni, hogy egy biztonságos térben van, és nem a személyét érinti ugye a érzelmi folyamatnak a megbeszélése, hanem a viselkedési mintát, és ezáltal ugye az önazonosságát kívülre tudja projektálni. Tehát, hogy ezért imádom magát az asztrológiát, mert egy végtelenül hálás tudatosodási eszköz, és abszolút segít ugye az embereknek az érzelmi intelligenciájukat, a tudatosságukat fejleszteni. Akkor is, hogyha önreflexiósan használják, és ugye valaki nagyon bántalmazó jelleggel, manipulációs jelleggel ugye megítélik őt, és akkor ilyenkor mit kell tenni? Megfogom a viselkedési mintát, magamon kívül helyezem ezt a viselkedési mintát, és elkezdem vizsgálni, hogy a behatárolt skála rendszerben, ugye a 0-tól 5-ös érték tekintetében, a kompromisszum vagy a cselekvés tekintetében minek ítélem meg én ugye magát ezt az érzést,
a másik minek ítéli meg, nem a középpont fogja egyébként az értéket hozni, hanem itt jön majd az a rendszer, ami ugye egy érzelmi, valóban objektív feltérképezést fog majd ugye lehetővé tenni. Jó, de ha én ebbe belekezdenék, akkor tuti, hogy most már kiüldöznétek, és az eddigi feliratkozóim száma is -600-ra menne, amit azért nem szeretnék. Úgyhogy ezt most egy picikét háttérbe sorolom, majd egyszer vagy beszélek róla, vagy nem, vagy fogom oktatni, vagy nem fogom oktatni, minden esetre a könyvembe bele fog kerülni, és ezekre a technikákra is, apró részletekre is igyekszem kitérni, aztán majd, hogy a szerkesztő engedi, a kiadó engedi-e, van-e lehetőségre, vagy nincs lehetőségre, ez majd egy más kérdéskör lesz. Úgyhogy Magyar Péter és Toroczkai László aktuális viselkedési mintáit láthattad tőlem, szubjektív saját magam torzítása tekintetében, illetve asztrológusi vezetés tekintetében láthatál picit bele ugye ebbe a folyamatba, nem csak önreflexiós, személyes asztrológiai foglalkozás során, hanem ugye páros asztrológiai foglalkozás során is van erre egyébként lehetőség. De eléggé érdekes, hogy a parlamenti választásokban egy olyan vitakör működik, amelynek van egy jogi alapja, amelyet az egyik személy kiemel, hogy jogi szempontból és jogi szabályozás szempontjából nagyon nem mindegy, hogy mi ugye genetikailag módosított növény, és a másik oldalról, meg ugye Toroczkai László esetében, meg ugye maga a környezettel kapcsolatos, illetve hogyha termesztéssel kapcsolatos folyamatok elindulnak, és a Kárpát-medence ugye a továbbiakban nem lesz genetikailag módosított növényektől mentes, akkor bizony olyan hatásmechanizmusok elindulhatnak ugye a vadfajok tekintetében, illetve a populációk tekintetében, amelyek nem kívánatosak. De látjátok, szegényke nagyon saláta, meg minden baja van már, sokat forgattam a kezemben, tehát az egyetemen, ha valaki ugye elvégezte, ez egy szent biblia volt, ebből készültünk fel, és ezt elég erőteljesen vissza kellett mondani. Úgyhogy felolvasom nektek, ez ugye 2005-ös időszak volt, amikor még ugye ott volt, hogy majd bekerül, de hát ugye megtörtént a moratórium, úgyhogy nem is tudtam elhelyezkedni a munkámban. Egy definíciót olvasnék fel nektek. A mezőgazdasági biotechnológia fogalma megfelelően a növényi biotechnológia a növények szaporodásának, valamint genetikai programjának megváltoztatását és így kialakított új vagy módosított növényfajták képességeinek technológiai alkalmazását jelenti. Hogyha szakmailag kellene Toroczkai László és Magyar Péter között ugye eldöntenem azt, hogy szakmailag ki az, aki helyesen fogalmazta meg a genetikailag módosított növényekkel kapcsolatos folyamatait, hát akkor mondjuk azt, hogy szemmel nézem, akkor az, amiről ők veszekednek, az nem egy szakmai kérdés, hanem egy jogi kérdés. Jó, tehát, hogy én értem, de látszik az, hogy itt megint jogrendszerről van szó, és nem szakmáról. Jó? Annak idején, amit én tanultam, mert hogy itt igazából a technológia a lényeg, táplálkozás tudományilag, és mennyire jó, tehát, hogy én tényleg nem tudok erre mit mondani, hogy itt a parlamentben történnek ez a dolgok, tehát, hogy ugye most, hogy a táplálkozás tudományi MSC-re felvételt kaptam, és végigmentem ugye ezeken a tanulmányi folyamatokon. A táplálkozás tudományi szempontból pedig, ha fehérje tekintetében vizsgáljuk ugye a fogyaszthatóság, nem fogyaszthatóság tekintetében és élelmiszer biztonság szempontjából vizsgáljuk, hogy a szervezetre milyen hatással van ugye a technológiailag
ilyen vagy olyan folyamattal elért ugye növényi rész, fehérje, amit ugye megesz az ember, akkor itt ha szakmailag kellene megfogalmaznom azt, amennyit látok ugye már itt a táplálkozás tudományi szempontból, akkor azt kell mondanom, hogy fehérje szempontjából a fehérje lebontódik aminosavra, annak megvan a megfelelő struktúrája, szerkezete, és ezeket ugye besoroljuk megfelelően. Ha ebből a szempontból nem kerül bele új fehérje, vagy olyan anyag, amely ugye metabolikus folyamatok tekintetében problémás lehetne, azaz a anyagcsere tekintetében problémás lenne, és a szervezet rosszul reagálna rá, akkor maga az elfogyasztott tápanyag, hogy most genetikailag módosított vagy nem módosított növényből származik a táplálék, ebből a szempontból nem kérdés. Tehát ebből a szempontból nincsen olyan folyamat, amitől félnie kellene az embernek. Jó, persze, vannak pro és kontraérvek, de hogyha leegyszerűsítve nézzük a folyamatot, akkor a fehérje, és azt az anyagcsere folyamatok folyamán a szervezet lebontja. Tehát, hogyha csak ennyire szűken vizsgáljuk a témakört. Viszont minden más, ami ezzel jár, hogy ha kiengedjük a környezetbe ugye ezt a módosított növényt, és most teljesen mindegy, hogy a technológia ilyen, olyan, mivel szemben módosítjuk, milyen plusz tényezőt rakunk bele, hogyan érjük el, tehát hogy itt szakmailag azért sok minden van egyébként, amiről szerintem egyik politikusnak sincsen fogalma arról, hogy mi is van a háttérben, de a lényeg az, hogy a aktuális populáció tekintetében a veszélyek azok, amik ugye egyfajta problémakört jelentenek. A másik problémakör, ami viszont gazdasági szempontból lényeges, és itt jön a csavar egyébként ennek az egésznek a témakörében, hogy igazából nem az a lényeg, hogy mit etetnek veled. Nem az a lényeg, hogy a növénykultúrát tönkre teszik-e vagy nem. Tehát figyeld meg, nem erről szól a vita, és nem ez van a háttérben, hanem az van a háttérben, profit, monopól helyzet. Akkor felolvasom nektek a jogszabályozást, mert szerencsére ezt is belerakták annak idején, és erre ki is tér egyébként a könyv, tehát annak idején ezt tanultuk is, ezt a monopól helyzetet. Na, megtaláltam a transzgénikus növényeket, GMO fajták előállítása. Tehát azért mondtam, hogy technológiailag, jogilag be lehet szabályozni azt, hogy a technológiára húzom rá a folyamatot, és akkor ha ilyen technológiával gyártom, akkor az már nem minősül genetikailag módosított növénynek, de ugye ha a genom szerkezetében módosítunk, akkor módosítunk benne, és teljesen mindegy, hogy azt milyen technikával csináljuk, a lényege az, hogy módosítunk. Ember által történik egy olyan behatás, amelyet nem a környezethez való folyamatos alkalmazkodás hozna létre, hanem az ember önszántából profit, gazdasági cél, ezek általában a legfontosabb dolgok, ebből a célból úgy dönt, hogy felgyorsít egy folyamatot, ami a természet szempontjából nem biztos, hogy megtörtént volna. Jó, de hát az ember ilyen, az ember szeret irányítani, és módosítani a tudásával, ugye azokat a környezeti hatásokat, amelyeket megtehet, tehát, hogy amikor beszélek ugye az asztrológiáról is, ezért beszélek arról, hogy nem csak a környezethez alkalmazkodik az ember, hanem ugye a belső tudásanyaggal vagy folyamatok tekintetében is képes ugye olyan folyamatokat előidézni az ember, ami nem indokolt ugye a környezet szempontjából.
A béta-karotin termelő rizs, fú, hát ez volt a kedvencem egyébként. Olyan populációs problémaköröket oldott meg vele ugye a biotechnológia, amely valóban népesség számára, társadalom számára oldott meg egészségügyi problémát. Ez egy jó példa volt. Itt a biológiai rizikó tényezők tekintetében is fent van, és akkor azért felolvasom transgén DNS hatása, ezért a GM növényt közvetlenül élelmiszerként vagy takarmányként fogyasztva a transgén DNS-e az emésztő csatornába teljesen lebomlik, hasonlóan a növény többi génjéhez, illetve az elfogyasztott más állati, például húsban lévő vagy mikrobiális tejkészítményekben lévő génekhez. Az antibiotikum rezisztencia gének veszélyt jelenthetnek, azonban az EU 2006 után már nem engedélyezi olyan GM termékek felhasználását, amelyekben antibiotikum rezisztencia gén is jelen van, illetve már sokkal több technika van, ami ugye ezeket a folyamatokat felülírja, tehát hogy már nem is dolgozik ilyen technikákkal. Transgén termésének hatása. A transgén terméke egy fehérje, vagy enzimfehérje, az utóbbi valamilyen további szintézist katalizál, mely során a GM növényben újabb fehérjék, szénhidrátok, zsírsavak vagy antitestek termelődhetnek. És egyébként, hogyha a táplálkozástudományi könyvet fogom majd elővenni, ebből a szempontból itt szerintem egyébként, amikor benn voltam a Semmelweis Egyetem könyvtárában, és megnéztem a dietetika, illetve a táplálkozástudományi könyvespolcot, ott emlékeim szerint nem láttam genetikailag módosított növényekkel foglalkozó táplálékforrásokat, úgyhogy ez egy érdekes dolog lesz, hogy ha táplálkozástudományi szempontból valóban bevezetésre kerülnek ugye ezek a növények, illetve a tápanyagforrások, élelmiszerbiztonság technológiailag biztos ugye vizsgálva vannak, hogy milyen új fehérjék vagy anyagok kerülnek ugye bele a termékbe, tehát a tápanyagba, és ugye ennek megvizsgálják a hatásmechanizmusait, hogy kinél mit hoz létre, viszont mivel maga a tápcsatorna, az emésztőrendszer is eléggé módosul, és azt látjuk, hogy egyre többféleképpen reagálnak az új alapanyagokra, igazából nem tudják már feldolgozni, nem úgy tudják feldolgozni, tehát, hogy ez egy eléggé komplex folyamat, amelynek része egyben a technológia, része egyben a táplálkozás, és része egyben konkrétan az orvostudomány is, hogy mit tapasztal az orvostudomány ezzel kapcsolatban. Ez nem ennyire egyszerű, mint ahogyan itt a parlamentben Toroczkai László és Magyar Péter jogi vitát kezdeményez, hogy jogilag hogyan szabályozták le, és hogyan határozták meg valamilyen módon ugye ezt a témakört. De ezt mindig is tudtuk, hogy a jog, a gyakorlat és a technológia, azaz a szakma, az nem éppen ugyanazt jelenti, és néha vannak közös halmazok, de nem feltétlen jelenti az egyik ugyanazt, mint amit a másik mond. Hát ez már csak ilyen, és ezért vannak egyébként ezek a sérülések és problémakörök az emberi társadalomban, és az összeütközések, úgyhogy ez nem éppen egy jó dolog. Úgyhogy ez a helyzet, hogyha a GMO tápanyagokat behozzák, és valóban fogyasztani lehet, akkor a táplálkozástudomány is egy picikét módosulni fog ugye a GMO tápanyagokkal, hiszen ezeket azért meg kell említeni, habár viszont, hogyha nézzük kémiailag, és a biokémiai folyamatokat vizsgáljuk, akkor nincsen különbség, hogy most
genetikailag módosított növény által jött létre, vagy pedig természetes, a természetben vadon előforduló növény tekintetében jött létre maga ez a biológiai egység, tápanyag, amit ugye megeszik az ember. Jó, tehát, hogy igen, de ezt felolvasom mindenféleképpen, tehát a gazdasági rizikótényezők, amelyet, mint mondtam, mindenféleképpen érdemes megemlíteni, és a egyetemen is azért megemlítették. A gazdasági rizikótényezőt a genetikai gyarmatosítás lehetősége jelenti, mely magában foglalja a különböző országok vad- és kultúrflórája génjeinek mások általi megszerzését és géntechnológiai hasznosítását az adott ország kizárásával. Továbbá a géntechnológiai módszerek, gének, GM fajták, stb. Szabadalmak monopól helyzetével való visszaélés lehetőségeit teremtik meg. A vetőipar globalizációjából adódó monopól helyzet komoly konfliktust eredményez a globális és lokális vetőmag cégek között. Ennek várható eredménye az lesz, hogy a hagyományos módszereket alkalmazó kisebb nemzeti vagy regionális nemesítő és vetőmag cégek fokozatosan tönkremennek, és végül megszűnnek. A szabadalmak ugyanis megakadályozzák, hogy ugyanazzal a típusú GM fajtával tulajdonoson kívül bárki megjelenhessen a köztermesztésben a világon. Pontosabban ez csak akkor lehetséges, ha azt a szabadalom tulajdonosa, mely az esetek többségében valamelyik multinacionális céget jelent, engedélyezi, ami gazdasági függőséget eredményez. Nem célzott gazdasági és szociális hatások várhatók azon fejlesztések következményeként, melyek a fejlett északi országokban is lehetővé teszik GM növényekkel olyan anyagok előállítását, például trópusi növény, fehérjék, zsírsavak, stb., melyek számos fejlődő ország, például Malajzia, Fülöp-szigetek gazdaságának fő exportbevételét jelentik napjainkban, pálmamagolaj, kakaóvaj, stb. Jó, tehát, hogy itt sokkal összetettebb az a problémakör egyébként, amit itt látunk, és meg kell érteni, hogy emögött valójában nem az ember egészsége, hanem gazdasági érdekek vannak. Azért ez nem ennyire egyszerű, hogy azt tudnánk mondani, hogy itt Magyar Péter, vagy bárki, aki a jogalkotásban működik, az kompetens lenne abban, hogy erről szakvéleményt tudjon mondani. Jogi véleményt fog tudni formálni, hogy ott, akik nem tudják, hogy mi a szakma, milyen veszélyeket rejt, ők jogilag meghatároznak valamit, és úgy gondolják, hogy ha jogilag meg van határozva, akkor az le is van szabályozva, és akkor az működni is fog. Tehát, hogy azért ennél egy kicsikét komplexebb. Nem lehet ennyire jogrendszer szerint megfogni ezt a témakört, úgyhogy Magyar Péter tekintetében nem tudok mit mondani, Torockai László tekintetében pedig én azt mondom, hogy jó, hogy felhívja erre a figyelmet, mert ha valóban Magyarországon a mezőgazdaság tekintetében, a vidék tekintetében, illetve a biodiverzitás, illetve valóban a valódi folyamatok tekintetében próbálunk ugye hosszú távon gondolkodni, nem pedig ugye rövid távon, akkor azt lehet látni, hogy Magyar Péter a rövid távú gondolkodást képviseli, az azonnali haszonszerzési, profittermelési folyamatokat képviseli, míg Torockai László a hosszabb távú együttműködő folyamatok tekintetében vizsgálja az egészséggel összefüggő, a gazdasággal összefüggő, és a természetességgel összefüggő folyamatok mellett, tehát a konzervatív folyamatok mellett áll ki, és hát nem tudom, hogy
a rövid távú célok a jobbak, vagy a hosszú távú célok a jobbak. Jó. Köszönöm szépen a figyelmedet, találkozunk majd egy következő alkalommal is. Szia!